És sziasztok, üdvözöllek titeket. Ismét egy rendhagyó hétfő. Hát szeretném folytatni itt a Fahrenheit-et, úgyhogy rögtön így bele is kezdenék. Képzeljétek el, hogy legutóbbi stream után, nem csak a Fahrenheit-tel kapcsolatban, amúgy is a legutóbbi streamem után sem, meg a Fahrenheit óta sem módosítottam semmit se a játékfájlokon, se a gépemen, és alig akart elindulni, pedig ez a Remastered változat, úgyhogy utána olvastam a Steam Community-ben, és egyszerűen, hogyha nem akar elindulni a játék, akkor egy DirectX 9 hibát ír ki, és érdemes akkor ablakban futtatni egy olyan parancsal futtasd a játékot, hogy egy általad meghatározott felbontású ablakban fusson. Így most jó lett, de ez így a végére elég ciki. Gyerekek, hol vagyunk? Mi van itt? Nem is emlékszem a legutóbbi... Ja, tudom. A mosodában volt egy gyilkos, aki azt hiszem megszállta a mi másik főhősünket, aki szintén egy gyilkos jelenleg. És most azon a szálon vagyunk, hogy most ezt a helyszínt kell lehelyszínelni. Úgy nagyon élem ezt a hóesést még mindig. I was waiting for you, Carla. Akkor alig tudtuk letenni a játékot, emlékszem, hogy elég sok extra volt még a streamben. Remélem, hogy a maiba bele fog férni minden, ezt most akár még egy ilyen maratonira is szánnám. Do you think there's a link to Kane? The woman died from 3 knife wounds to the heart area. It happened in a public place and with no apparent motive. Sound like Kane to you? Were there any witnesses? No eyewitnesses. We checked around the neighborhood, but didn't turn up anything. This guy got lucky. Itt valami összefüggés van a legelső gyilkossággal kapcsolatban. Azt hiszem, hogy itt volt az a fasz is ebben a mosodában, akit megölt ugye a játék elején a karakterünk. Megint át tudunk váltani társunkra. Hát nézzük meg akkor ezt a vértócsát. Vannak véres lábnyomok is. Did you notice this blood over here? Yeah, I saw that. What do you think it means? That the murderer was bleeding before he stabbed his victim. Just like in the toilets of the restaurant. Ja, ugyanúgy, mint a étteremben a gyilkos is vérzik valamiért. Lehet, hogy ő is egy ilyen megszállt valami volt. Nem értem, hogy... Ja, jó, oké. Azt több, hogy le akar ülni. Exactly like the victim in the restaurant. I wouldn't be surprised if the autopsy finds that the arteries were severed. Várjátok, még akkor ott a bejáratnál is, mintha le akart volna ülni. A knife stuck in his eye. Itt furák ezek a kameraszögek, hogy csak a lényeg nincs benne. Bizarre. Ezek is a vágások a kezein. Megerősíti a Carlának a elképzeléseit, és kicsit így magabiztosabb is lesz talán. Jó, mi van ott a sarokban? Onnan vették ki a kavarhúzót, vagy ez... Pörög az a kártya abban a kosárban. Kane left some blood in the toilets too. Did Kane cut his arms up too? Tegyük fel, mielőtt lehetet váltanánk. Valami még itt van szerintem. Időről egy mosógép szerelő. It must have come from this toolbox.
Várjunk, már is lehet. Hát itt konklúziót levonni. Várjál, én még azért kicsit körülnéznék. Bár nem sok minden van, ahhoz képest, hogy igaz a telefon esetleg ott új lenyomatot venni róla, bár mondjuk bárki használhatta. Hát jó, figyelj akkor. Let's go. I've seen enough. What are we supposed to think about this? Az képest, hogy a guy committed suicide. az étteremben milyen mocskosul sokat kellett helyszínelni, itt most egy kettős gyilkosság volt, és itt annyira nem. I don't think Kane had anything to do with what happened at the laundrette. But all the same, there's got to be a link between the two murders. Ja, Máté, boldog születésnapot! Neked pedig korai streammel kezdtem. Minden rendben. Mi történik? Ja, ez a srác elaludt a templomban. Ó, ez öreg néni! Úristen! Emlékeztek a múltkoriban, amikor spineltünk a wheelchairjével, a tolószékével bepörögtünk? Ő itt a játékban az orákulum. We have very little time. You are not insane. Neither are you a murderer. Jó, lehet, hogy leszek délután. You are simply at Attól the függ, wrong mennyire place délután a at the délután. wrong time. Why do I have these Érezzük visions? rá a They are real, vízsönökre, aren't they? In a way, yes. hallucinációinkra, They are hogy using the visions to try and eliminate you. You've seen too much, so you've become an inconvenience. Then who made me commit that murder? Who came and sat down at my table in the restaurant? itt is, mint a Condemnedben van valószínűleg egy ilyen puppet monster, They call him the Aki- Oracle. aki csak a legvégén fog feltűnni, hogy ő mozgatja így ezeket a testeket, gyilkosokat. Megpróbálok lenni, Máté. Én is még délután megyek el, azért vagyok már egyébként korábban. In the ancient Mayan civilization, you'll find some of the answers you seek there. Nőd vagy a túlvilági Agatha! Agatával tud beszélni. Úristen, ez már kicsit ilyen Konstantinos. De fogadjunk egy valami fight lesz. Annyira tudtam. Fellemekkel harcolunk. Hú, ez egy életünk van egyébként. Nem nagyon akarok hibázni. Hú, elég nehéz kezdésnek pláne. Azt nem tudom, hogy ez így... Ne! Baszki, ez a csúszka, az lehetetlen. Konkrétan... my story ends. Officially they called it a suicide. De geci. De a slide baron ott szarrá kell spamelni konkrétan a gombokat. Durva, hogy ezzel a karakterrel már szinte csak ilyen nehéz küldik vannak. Nagyon így
küzd az elemekkel, úgymond. Úristen! Oké. Azt a kurva élet. Nagyon hosszúak ráadásul ezek a kombós jelenetek. Vára kell koncentrálni, de már! Adnám, hogyha ez most itt vége lenne. Most tudom, mit csinálok. De mi? And that's how my story Bazd meg, de ends. egy geci. Officially, they called it a suicide. Gyerekek, rögtön az elején ekkora izé. Ja, minden rendben van, Máté. Csak a játék szopat. Tudom, hogy ez... Azt hiszem még ez az eleje, ez még ugyanolyan mindig. Ezt még úgy be lehetne tanulni, bár... Ez még úgy megy. Tehát a végén, amikor a sidebaron bemelni kell, nem is értem amúgy a logikáját, hogy... Ez így honnan jött. Itt lehet elrontom. Ez majdnem nem lett meg. Nagyon parázok, hogy nehéz lesz a játéknak a vége. Hogy fogjuk tudni befejezni. Pattag a billentyűzet, mint az állat. Jó, ezek a haluk. Nem, már még egy. Tiszta Neo, bazd meg! Ki kell menekülni a templomból. Bazd meg! Pap kellett ahhoz, hogy megmentsen. De bekezdtük ma is. The police found me. I managed to get away. I walked all night. I didn't have anywhere else to go, so I came here. My God. This time you really have to go to the police, Lucas. There is no other solution. I'm not turning myself in until I understand what happened. I saw Agatha again. Here, just a while ago. She's dead, but she had some things to tell me. I think she wants to help. Jó lenne még ebben a helyiségben lootolni. Lehet egy ilyen rózsafűzér jól jönne. No, I didn't kill Agatha, Marcus. She was dead by the time I got there. But you're saying that you talked to a dead person? None of this makes any sense. Someone tried to kill me through my visions. They can attack me anywhere. I think they want to prevent Agatha from talking to me. This is all a bit much, Lucas. What if this whole thing is all in your head? Isn't it at least possible that you're losing your grip on reality? I'm not crazy, Marcus. I used to think maybe I was, but now I'm sure that something's going on here. So what are you going to do? You can't stay here.
the police will certainly come to question me, and probably place me under surveillance. I have to find some place to hide. I'm a fugitive. My description will go out everywhere. At least now I know that there is an explanation. I need to find the people who are behind all of this. Be careful, Ezek a Lucas. Visionok ilyen nehezek, akkor mi They'll lesz meg kill a you if they get végén? the chance. Nothing could be worse than what I see in my visions. Lucas has gone insane. I'm protecting a murderer. But I can't betray my brother. Dear God, help me. Tell me what I should Nem do. elhagyjuk ezt a templomot. Pedig kíváncsi lettem volna még erre a helyre. És megint lehet váltani. Hát menjünk egy kicsit a csajjal. Srác, ez baromi nehéz. Hello. My Itt name is lesz itt egy Barney. ilyen kikérdezés? Detective Carla Valenti. You've come to see Janus, isn't that right? He's down the second corridor on the right. We're finished. Oh, another power outage. That's the sixth time today. Not surprising though with this cold weather. Good thing the hospital's got its own backup generator. Remember, Janus's cell is Szerintem down the ennek second az corridor on áramszünetnek the itt right. lesz valami My jelentősége. colleagues is waiting to open the cell for you. Tartok, hogy ez nem véletlenül lett itt I'll az be elején watching elejtve. you. Don't worry, you'll be fine. Thank you, Barney. Itt meg is próbálom elmenteni a gémet. I wasn't sure exactly what I Régóta nem expected to volt find out by mentés. coming here. Kane was the killer. There was no doubt about that. And yet, I needed to know just what happened in the strange case of the Kirsten killings. Ja, és a csaj fél a sötétbe. Jaj, de jó lesz. Hát ez remek lesz. És itt van melyik ajtót kell. Hú, hát akkor ezzel itt lesz valami. Bár Hello, detective. egyszer már I'll wait legyőztük for you here. ezt a félelmét elvileg. Thanks. De szerintem itt ezzel lesz. Meg kell küzdeni a démonaival ismét. Hogy ő mozgatja a szálakat? Vagy az utolsó részben jó lenne, ha tényleg így felfedné magát. Hát itt is lesz egy ilyen durva vision. Hello, I'm Detective Carla Valenti of the New York Police Department. I'd like to ask you a few questions, if it's all right with you, of course. I read in your file that you often had visions of some sort. Would you like to talk to me about them? Why have you gone to the trouble of coming to see me, Detective Valenti? I'm mad, you know. What I have to say is meaningless. Isn't that right? Maybe you're not sick. Maybe it's that no one has taken the time to really listen to you. A man and a woman in a laundromat. She's a little overweight, Hispanic looking. Him, he has a knife planted in his eye. How do you know that? Hát tud erről a mosodai gyilkosságról I can valahogy. see through his eyes. Every one of the murders. I'm there. What happened in the laundromat? The sacrifice, a human sacrifice. The killer and his victim. Who is the murderer? Nobody knows. Nobody sees him. He leaves no trace in people's memories. But I know. I know he exists. He's among us, invisible. He's everywhere. But why are these killings happening? Why must these people die? Oh, the world's not what you think it is. The
Orange clan are secretly running everything. They're watching us, listening to us all of the time. They record what you say. They know what you're doing each second of the day. They're everywhere. How is this connected to the murders? They want ultimate power. They want the answer to the question of life. They want to be eternal. I have to go now, Anton. Thank you for your help. Ez az, ami szekta lesz. We're all gonna die from the cold. It'll be the dawn of a new race. The end of humanity. The end of humanity. Én szerintem itt kifele menni, át még itt az áramszünet meg fog minket tréfálni. Lehet már más csinálni ezzel. Everything go all right? I'll walk you to the... Damn it! This time it looks serious. It looks to me like our backup electrical generator hasn't kicked in. It'll come on. Oh, de jó Sometimes it lesz. takes a minute. De jó lesz. We'll wait here in the meantime. What was that noise? Oh shit. The cell doors. All of the cell doors have been opened. The electrical Ja, outage a must have screwed up the kódosítók auto azok system. világítanak. Akkor... What? You mean the patients are free to leave their cells and nothing... Wait. Don't move. Don't make any noise. We don't want them to locate us here. Just keep cool and we'll wait for the lights to come on. Relax. Carla kicsit Stay close to me. beszart. The aid. They got him. Jaj, I ne. have to move from here, or they'll find me too. Megint a... If I don't breathe more calmly, I'm gonna faint. And then they get me, for sure. Oh God, hurry. Find a way out of here. Ugye ez a légzés gyakorlat volt a könyvtárban is, azt hiszem. Oh no! I hear one coming. He's getting so close. Breathe, Carla. Don't move. Hold your breath. He's going away. Nagyon érdekesen van megcsinálva egyébként. Tudom, hogy lehet fordulni. De balra kellett volna elmenni, nem? Oké. He's going away. I can keep moving. De lesz itt megint valami jumpscare. Most ez ott fog állni. Mi a fasz? Nem tudom. Kurvára meg fog látni. That's how everything came to an end. I couldn't control my Mi fear. az anyámat kellett volna csinálni, már nem azért. Itt elmegyek balra. Oh no! I hear one coming. He's getting so close. Breathe, Carla. Don't move. Hold your breath. Kicsit ilyen House of the Dead-es He's going away. mechanikák vannak benne, sokszor úgy érzem. De az irány az rossz volt ott, hogy egyenesen kimentem. He's right there.
De bazd meg! That's how everything came to an end. De nem. I couldn't control my Ez a game, ezekkel a big time eventekkel, ez hihetetlen. Most már teli lesz ilyennel a vége szerintem, mert csak így tudják kitolni a játékidőt. Oh no! I hear one coming! He's getting so close! Breathe, Scarlet! Don't move! Hold your breath! He's going away. I can keep moving. Ó, remélem, hogy nem jobbra kellett menni. Én tudom, hogy balról jöttünk. Az ajtókhoz se szabad közel menni, lehet, hogy ott is berántanak. Be sem merek nézni. He's going away. I can keep moving. Még milyen jumpscare-re számíthatok. De jó, hogy pont azt nem látom, amit kéne. Barney! Barney! Open up! Thank God you made it out. A zombik úgy mennek azok a rabok. The auto lock system opened all of the cell doors. Are you hurt? Are you sure you're all right? Great, Barney. I feel great. I love playing hide and seek in the dark with a pack of psychopathic killers. De a másik ápolót azt meg is ölték. I had nowhere to go. I was exhausted. I felt like Úgy nagyon jó, amikor ilyen frame-ben vagyunk. I hoped that I could rest for a couple of hours at Tiffany's place, get my energy back, and figure out what to do next. I'd only been to her new apartment once before. I only had a vague Valahol itt memory láttam exactly egy ilyen where it was, kártyát but az előbb. I was sure that this was the street. Már nem tudom, azt minek gyűjtjük amúgy. Meggyűjtjük azt a kártyát, nem jó semmire. Another homeless person. I get the feeling they're everywhere, and they're watching me. I must be getting paranoid. Az elején is volt egy ilyen csöves faszi. És valamit tudott. Úgy volt ez a legdurvább akció jelenet. The police. They're watching Tiffany's apartment, of course. They assumed that I'd show up here looking Lehet, hogy for a arra place nem to kéne hide. akkor menni. I have to find another way in. Oké. Maga ez, hogy megfordultunk, szerintem elég gyanús. Ott is egy ilyen csöves. Hát, hogy most ezeknek lesz szerepe, nagyobb ilyen... Amit most ezzel nem lehet interakcióba lépni. Szóval itt valahol láttam egy ilyen kártyát a felső frame-nek a cutscene-jében, már ugye ott be volt töltve. It wasn't that way, but I'm változatlan absolutely fal. certain Tiffany lives on this street. Ja, ott van a... Nem tudom mi az, busz megálló, vagy... Az ami kiosz. Hát nem tudom, az a rendőr most itt a másik oldalon nem vesz majd észre? Két feltűnőek vagyunk. De rosszul vannak ezek a lámpák lerakva. Hát... Ez érdekes lesz. Put your hands in the air. Bazd meg!
This is how my story ends. Oké. Tudunk itt bemenni, ez a kérdés. De ott van még mindig az a kártya amúgy. Itt pont ahol volt ez a csöves. Van egy ilyen sikátor. Ja, azt szerintem oda kell bemenni. Rakok is ide egy széfet. Jaj, nem áll! Az meg, nem áll! Aj, de... Istenem! De hallod? Annyira rossz, annyira... Tudom, hogy erre épül az egész játék, és ezért nem mondhatom azt, hogy ez elvesz belőle, mert ez maga a játék. De hogy... Aj... És most ezt még egyszer? Nincs valami titok? Nincs. Ugye ez volt azon a katonai bázison is a gyerekkel, amikor meg kellett menteni még fiatal korában a barátait. Lehet, hogy ez a varjú fog nekünk segíteni. Nem, ezt inkább csak elvette. The police. There must be some way to get around. És fáznak. Mi ez az automatikus legugolás? Jó, rakjunk ide egy mentést. Hát ez segít. Ennek tényleg értelme van, hogy legugolok. Legugolva fognak most látni. De felmászok az Eres csatornán, ó. A mindenit. Abban a covidos Doomban. Ja Istenem, ó, én már érzem, hogy lesznek itt ilyen érdekes mechanikák. Va? Ja, fasz. Ezt most csak így csinált. Jó. Biztos azért ne essen le ilyen jégcsap vagy hótörmelék a rendőrökre. Na még egyszer, jó? Mindig ezek a analóg karos kombók, nem tudom, valahogy nem illik ebbe a gamebe. Úgy, mint ahogy volt a kerítésen átmászás, az még úgy... Oké. De ezt, hogy ilyen színekkel mutatja, ez kicsit nekem olyan... Elvesz a feelingből. Itt le kell mászni az Eres csatornán. Durva, hogy mindenkinek ugyanaz jut erről eszébe, nem? Valószínűleg ez most már így örökre így bele fog a tudatunkba égni. Nem tudnék semmilyen példát mondani, hogy semmilyen más példát Eres csatornával kapcsolatban. Na jó. Itt a másik oldalat vagyunk? Vagy most hol vagyunk? Nem, az a létre az lehet, hogy le fog nyílni, nem? Látod a...
Az meg már... Ezen is át kell menni. Oké. Ez a felfogozott hangulatú zene, ez az, ami igazából nehézzé teszi. Ez a kis ablakon be... nem. Tudom, hova megyek. Már többet látnék. Tudom, de jó szögek vannak. Ott le van törve az eres csatorna. Kemény a New York-i tél. Mi a fasz? Téglával dobálózzunk? Oké. Föl lehet venni, meg le lehet tenni a téglát. De nem ott az egyik kis ablakot, azt be lehet törni. That window leads to Tiffany's apartment. If only I could find a way to open it. Éppen kihűl az egész lakása miatt. Hát ez nagyon érti a dolgát. 50 módon meg van animálva minden. Jó, amúgy nem rossz. Tehát... I wasn't too proud about breaking into Tiffany's Ekkora apartment munka like a lehetett common ezt így criminal, but I had megcsinálni, no ezt a sok choice. jelenetet. I hadn't eaten in almost a day. I was starting to feel weak and tired. Hoppá! Flashbe! Ezt beféleltük. Ja, akkor aludjunk Tiffanynek az ágyába, persze. Gyögyvünk cipővel, meg ruhával. Ó, mondjuk ez ad egy fogalmat. Jó. Mégis, hogyha egymás után többször alszok, akkor föl tudom tolni a... Tolhat ez itt föl a... Nem, ez csak egyszer elhasználható. Ott micsodák. Érdekes, hogy a laptoppal nem is foglalkozott. Nézni is lehet. Tényleg lehet, hogy van valami itt a... Nothing to eat here. Kajálni akarsz? Nothing to eat here. Csak éhes a csávó? Ott a Nutella. Ahhoz is adott egy kis HP-t. Hát ez a befélelés miatt most érdemes. A zabály még. Nem, ezeket mindig egyszer lehet felhasználni, úgy látszik, és utána már hiába. De nem tudod így felfarmolni magadat. De mi van? Nekinél tej van, bazdmeg amerikaiaknál izé? Semmit nem tartanak a hűtőbe? És adott ötöt? Kaja. Jó, van mégis egy szendvics. Valami tényleg egy ilyen... Köves, ilyen... Betör valahova, és így megeszik. Oké. Mondjuk ez szarni is, lehet, hogy ez is még ad egy... pár HP-t. My picture's in all the newspapers. I can be identified by just about anyone in the street now. I'm going to have to be very careful. Nem tudom, hogy ez milyen ajtó. Ja, de várj, ez volt a bejárat. Mert ez a másik ajtó, ez nem messz itt a... Ez a fürdő, oké. Nem akartam elhagyni a helyet. Ahol nem lehet elmenni WC-re.
Hoppá, találtam ott egy rózsafűzért a sarokba, az jó. Ott belőle semmi. Akkor ez valószínűleg csak ez volt ez a helység. Akkor mindig 1 HP-n vagyunk. Hopp, ez szerintem egy valami vision lesz. And for an expert's point of view on the subject, we have with us today one of the most renowned specialists on Mayan civilization, Professor Dmitry Kuryakin of the Mesoamerican University here in New York. Thanks for being with us today, Professor. You've written a fascinating book on Mayan rituals, and I wanted to ask you if... A specialist in Mayan civilization. He'd known what Kekniklan means. Gotta meet this Professor Kuryakin. Most meg kell találnunk ezt a professzort. De már láttuk egyszer a tévében. What? Uha. Az igen. You scared me. What are you doing here? The police are looking for me. Meg kellene a I needed Steam-t a az place egy to ilyen hide for a Fahrenheit few mód. hours. Lucas, what happened to you? The papers are saying that you killed several people. Is it true? The whole thing is very complicated. All I can tell you is that I am not a murderer. I know you're not capable of doing what they said you did, Lucas. You have to explain. You have to tell them you're innocent. I've got to find out exactly what's happened to me, Tiffany. That's the only way I can prove my innocence. Bejönnek a rendőrök. Lucas, it's the police. What are we gonna do? Look, I'm sure they just want to ask you a few questions. Just stay calm, Tiffany, and answer their questions. I'll hide in the apartment. Everything will be fine. You'll see. Miss Harper? Fel kell Miss bújni. Harper, are you home? Yes, just a second. I'm coming. Hát nem Lucas, tudom. I can't keep them waiting anymore. I've got to open the door. Hát az asztal alatt. Már eléggé egyértelmű volt. Próbára Miss Harper? látszódik a lába. Yes? I'm Detective Tyler Miles, NYPD. I'm working on the Lucas Kane case. I think that you two were romantically involved, isn't that right? We're involved, yes. But we separated. We broke up about a month ago. Have you heard from Mr. Kane recently? Hát itt Has he csajjal tried to kell majd contact you? kombókat csinálni. I went by his apartment day before yesterday to pick up the last of my things. We hardly spoke. I haven't heard from him since. Do you mind if I look around your apartment? Well, it's just that... Hey, I'll only be a minute. Go ahead. Nem tudom, hova lehetett volna elbújni, hűtőszekrénybe vagy? Komoly ellenőrzés. Doing a little redecorating? Yes, the apartment wasn't in very good shape, so I've been painting it. It's taking a long time with my job. I don't have much time to... And what do you do? I'm a nurse. I work at St. John's Hospital. Itt a szobában viszont az kitört ablakot észreveszi. What happened to your window here? Oh, that. I broke the glass while moving some furniture last night. The window repairman promised to stop in today, but I guess he forgot Hát ez me. elég szar kifogás, mert a lábnyomok kint meg tuti látszanak. De gyors. Nagyon ideges.
Thank you for your Forrónyomon van. cooperation, miss. If Kane does try to recontact you, please Tényleg call jó me volt right az away. asztal. Here's my card. Alapból mindenki bement volna a szobába. Be careful, miss. Kane's a very dangerous man. Itt lesz ez a professzor? This man I'd barely seen on TV was my last hope. I didn't know what connection there could be between the Mayans and what had happened to me, but at that point, I was ready to accept any explanation that could make sense out of the nightmare that my life had become. Hello, I'm a journalist, and I have an appointment with Professor Kuryakin. The professor's waiting for you. Pont újságost olvas, és lehet, hogy pont őt látja az újságban. Jó, menjünk el akkor. Azt hittem nehezebb lenne ide bejutni ez a professzorhoz. Professor Kuryakin? Yes? My name's John Cunningham. We spoke on the phone. I'm a journalist, and I'm gathering information for an article I'm writing about the Mayan religion. Ah, yes, I've been waiting for you, young man. What paper did you say you write for once again? In fact, I'm a freelance journalist. I write articles and sell them to whoever wants to publish them. It's Bosch curious, magazintól but your jöttem. face seems familiar to me. Have we met somewhere before? Yeah, I get that a lot. I guess I must have one of those boring faces everybody sees everywhere. Well then, let's have a go at it. Where would you like to start? Can you tell me anything about Queknitlan? Of course. Come, I'll introduce you. You see before you the ancient Mayan god Queknitlan, the serpent with the two heads. One head sees in this reality, the second in the other world. By opening both mouths, the Mayan oracles could see through the serpent into the other world. Could you explain this other world? Oh, the world beyond our own. The kingdom of the gods and the dead. The Mayans believed that human sacrifices allowed them to hear the voices of the deceased and see into the future. What exactly do we know about these oracles? Oh, not very much. They were very mysterious. They served as mystic liaisons, allowing man to connect with supernatural forces. If we can believe the ancient texts, the oracles possessed strange powers. What kind of powers did the oracles possess? Some passages mention a supernatural life force, permitting the oracle to live for several hundred years. Tell me, how did the sacrificial ceremony work? Come, I'll show you. Meg az áldozati ceremónia. This painting, dating from the 1st century BC, shows a sacrificial ceremony. Vagyunk, ez a szemenszúrás lesz. The agony must have lasted quite some time. The priority being to keep the mouths open as long as possible. The victim was stabbed 3 times, each wound cutting a pulmonary artery leading to the heart. How did the ritual sacrifice work? Oh, the oracle must never soil himself with the blood of another. That is why he chooses a sort of proxy, another person in the crowd, totally at random.
this person becomes the executor. The Oracle takes complete control of the executor, manipulating him from a distance. What happened to the executor after the sacrifice? He went mad and committed suicide after accomplishing his part of the ritual. Aki kivégző, az utána megőrül és öngyilkos lesz. You aren't a journalist, are you? Who are you? My name is John Cunningham, and I am indeed a journalist, as I've already told you. I think I've taken enough of your time, Professor. Thank you for the information. As you wish. It's a shame, though, that you won't tell me more. Now, if I were you, I'd leave here by the employee's exit. The security guard's been reading an article showing your photo, and I'm afraid that he may soon recognize you. Ez igazat kellett volna mondani. Ezt a kártyát akarom összeszedni még onnan a sarokba, de... Uha. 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 Don't move! Put your hands in the air. Turn around, slowly. And that's how my story ends. Nem Accused of áll. a murder that I didn't commit. Egy... It didn't take long for the police. Egy izé miatt. Ó, hogy basznád meg. Na jó, előre felveszem ezt a kártyát. Ide egy mentést. Aj, Istenem, de ilyen hosszú dialógot most muszáj. Professor Kuryakin? Yes? My name's John Cunningham. We spoke on the phone. I'm a journalist, and I'm gathering information for an article I'm writing about the Mayan Let's religion. keep pelni. Ah, yes, I've been waiting for you, young man. Ők akkor el kell mondani az igazat. paper did you say you write for once again? Mert az, hogy hazudtunk, ő tudta már az igazat, és emiatt így... In fact, I'm a freelance journalist. I write backup, articles and sell them to whoever wants to publish them. It's curious, but your face seems familiar to me. Have we met somewhere before? Az egész jól rátértünk a lényegre. I guess I must have one of those boring faces everybody sees everywhere. Well then, let's have a go at it. Where would you like to start? Can you tell me anything about Kweknitlan? Of course. Come, I'll introduce you. You see before you the ancient Mayan god Kweknitlan, the serpent with the two heads. One head sees in this reality, the second in the other world. By opening both mouths, the Mayan oracles could see through the serpent into the other world. Could you explain this other world? Oh, the world beyond our own, the kingdom of the gods and the dead. The Mayans believed that human sacrifices allowed them to hear the voices of the deceased and Kérdezzük most see másról into the majd. future. Tell me, how did the sacrificial ceremony work? Come, I'll show you. Akkor annak megint más kimenetele lehet, úgyhogy... Hát, hogy ott az exitnél ki lehet amúgy lisszanni még ebben a változatban is, csak azt a kártyát akartam ugye felvenni. Sacrificial ceremony. The victim's agony must have lasted quite some time. The priority being to keep the mouths open as long as possible. The victim was stabbed 3 times, each wound cutting a pulmonary artery leading to the heart. How did the ritual sacrifice work? Oh, the Oracle must never soil himself with the blood of another. That is why he chooses a sort of proxy, another person in the crowd, totally at random.
this person becomes the executor. The Oracle takes complete control of the executor, manipulating him from a distance. What happened to the Executor after the sacrifice? He went mad and committed suicide after accomplishing his Ezt az is part. lehet, hogy tényleg hazudni kellett volna, és hogy gyorsan kimenni azt azon a kijáraton. That's what it was. Megpróbálok igazat mondani. You aren't a Lehet, hogy annak is journalist, amúgy ez are lesz a you? kimenetele. Who are you? My name is Lucas Kane. The police are looking for me about a murder that I did not commit, but I was the executor. You're a murderer? Istenem. I'm innocent. I stabbed someone I'd never seen before, 3 times, cutting his arteries, just like you described. Do you mean to say that there is a Mayan oracle still living today? But that's completely impossible. You have to trust me, Professor. I'm the victim of a Mayan oracle. By coming here to see you, I thought you could help me understand. I'm very sorry, young man. There's nothing I can do for you. Our Nem fog interview segíteni, is hogy látszik. over. And if I were you, I'd go out the employee exit. Your picture is in the paper that the security guard is now reading. He's sure to recognize Ja, mondtam, you hogy any az újságban minute pont now. ott van a képe. Thank you for your help, Professor. Tetszik, akkor nekünk itt be kell lépni gyorsan. Jaj, ne! Úristen! Ez a képesség, ez nagyon érdekel, hogy ez honnan van nekünk. Nagyon nehéz. Azt a mindenit. Ezek a kombok alig lehetett lekövetni kb. Azért lehetett hallani, hogy volt pár ilyen misztolésem. Na vajon hol csöveztünk? Ez lehet, hogy ez már így a Otherworld-ben van. There you are. I've been looking forward to meeting you. Few men are capable of resisting an oracle. What is there so different about you? The chroma. You have the chroma. So that explains it. How did you ever acquire such a power? No matter. What matters is, the time has come for you to die. The chroma? What does that mean? The force that created the universe. The origin of everything. It gives extraordinary powers to those who possess it. This is some kind of dream, isn't it? You're not really there in front of me, are you? Hát, hogy valami azték Reality is a notion Farság that doesn't lesz itt a have any meaning háttérben. where I come from. We are not really here, and yet you will die here. Believe me, this world is just as real as your own. Enough talk. Other matters await my attention. We will see each other again in the other world.
Jaj, de jó. Elég sok. Állandóan ezek a kombók. Igen, őserdőbe is menekülnünk kell. Itt a Tomb Raider 3. Agatha, but how... Listen closely, Lucas. Those who employ the Oracle are searching for a little girl. A perfectly pure soul that's never been incarnated. Her coming was foretold by the most ancient prophecy in human history. She's the one you see in your dreams. You must find her before the Oracle does and put her someplace safe. Hurry. There isn't much time and they are already back on your trail. Ebből a flashből hogyan ébredünk fel? Vagy... egy ismeretlen helyen érünk? I must inform you that we are unhappy. Very unhappy. He has escaped you again. First in the museum lots. A big mistake, the museum lot. And then in the wave. What's worse, you showed yourself openly to him. And all for nothing. Csak úgy a cutscene közbe kombózzunk. I was unaware of certain factors, my lords. Which factors? He possesses the chroma. That's impossible. Idiocy! How could he possess the chroma? I know not, but it is a certainty that he does. Ez tényleg valami szekta, vagy valami psychic attacks szabadkőműves páholy. This could force us to change our plans. This is serious. Very serious. That is not all. Someone has intervened. What do you mean? While you were with him in the wave? Yes, my lord. Someone brushed aside all of my attacks on Kane and protected him. It was not one of ours. Certainly not. No. I think it was something else. Its chroma was... different. Another clan? That's impossible. Only we are left. We have a rival. Who searches for the Indigo child as we do. They must not find the child. That would be a catastrophe. A disaster. Kane is on their side. Unless they are just using him. He is the key. He sees through our eyes. He must not find the child. You must deal Lehet, with hogy this azért van problem. ilyen képessége, mert a Indigo alter egója a másik világban az valami Do not hős volt. disappoint us. You may leave us. The Oracle is in Marcus's church. There's not a moment to lose. I've got to warn him or he's dead. We should wait, Carla. Backup will be here any minute now. No. De olyan forró nyomon This time vannak we're gonna állandóan a This guy swore to segünkben. us that he was in his room, and he's not gonna get away. I hope that guy didn't screw up when he said he recognized Kane's photo from the papers. He looked so blind he wouldn't recognize his own mother in a phone booth. We'll find the answer in room 369. Uha. Perc megállás nincs amúgy a gameben. Hát, hogy el kéne húznunk innen.
Ja, az jó, oké. Semmire nem jó. The police. They're here in the hotel. Olyan mennyire vannak. And that's how my story ends. I ignored my Ott volt az premonition ajtó and got mögöttem, arrested lehet, by hogy two kellett cops on the kimenni. trail. Az ablakon miért nem tudod kimászni? Nincs értem. Már itt vannak a folyosón, ez nem jó. They're here in the hotel. Hívunk vajon fel. Pick up, Marcus, pick up. Hello, my son. Mi a fasz? What can I do for you? Sir, can I help you with something? Where is he hiding? Ez mi? Ez mi volt? Ez mi a... That's the end of my story. Ez mi a faszom volt? Hogy vette fel a telefont és... Talán ez mi az Isten volt? Tényleg úgy, mint ha aludnánk, komolyan. Nem lehet kimászni ez a kibaszott ablakon? Canadian Newark airports were shut down today. All flights are cancelled for an indeterminate period due to the massive Örünk tévézni, which oké. has... Se nyert. A telefonnál itt valami nem stimmel. Pick up, Marcus, pick up. Biztos itt kell telefonálni, mert mutatják a Marcust is egy kockában. Hello, my son. I'll be with you in just a minute. I just need to answer the telephone. What the hell? St. Paul's Cathedral. Marcus, he's in the church. Don't let him get anywhere near you. Lucas? Is that you, Lucas? What's going on? I see through the eyes of the Oracle. I saw him go in your church. Gyere, I know nincs he's in there idő. now. But what could he want in here? Marcus? Marcus! Ez komoly? That's the end of my story. Tudjuk megmenteni a testvérünket? Valami tuti a telefonnal lesz, és vesztegessük az időt. Pick up, Marcus, pick Nincs up. idő elmesélni, valószínűleg ez... Hello, my son. I'll be with you in just a minute. I just need to answer the telephone. St. Paul's Cathedral. Marcus, he's in the church. Don't let him get Lenni a anywhere near you. falon. Lucas? Is that you, Lucas? What's going on? I don't have Yeah. time to explain, Marcus. Run, right now. Shut the doors and lock them tight. I'm begging you, just do what I say. Oh, come now, Lucas. Just do it, now! Haladj! Nem tudok kimenni azon az ajtón? What? Ez a zár, ez All right, I'm locked in. Now, can you explain what's going on?
Call the police, and don't come out until they get there. Jó, sikerült megmenteni Marcust, úgy látszik, hogy ez kaptam egy ilyen Lucas? achievementet. 369. Here it is. Akkor lehet, hogy rossz ajtón mennek be? It's the wrong room number. Na, ez lesz az az ajtó Hey, amúgy. Carla, what are you doing, girl? Get a move on. De hogy direkt menjek be rossz ajtón. Jó. Nobody move! What the hell? Either he's gone through some changes since the photo, or this is not him. Shit! What the hell happened? Nagyon Calm benézték ezt down, a girl. I think there's been a slight misunderstanding. Aj, de Tyler, it was the wrong room! ki kéne tetoválni a homlokára, Must be hogy another room 369 down the hall somewhere. ezt most nagyon benéztük. A kamera alatt van pont az ajtó, hogy véletlen se találják oda. És már az I ablakon think a ki bird has flown the coop. került I'm menekülni, gonna ahogy find him, eredetileg is Tyler. I akartam. promise you. Come on, let's go. Spider-Man. Lucas, you have to come over right now. They say they'll kill me if you don't come. I'm at the old amusement park. Please, hurry, Lucas. Az You exe? must realize now that I am not joking. So please, don't delay. Mi lesz itt a végén, te jó ég? I'm moving towards my death. Everything that I've been through since the second I entered that diner, all of it was leading me to this moment. I was tired of fighting, running and hiding all the time. I was losing anyway. There was only one thing left to do. Try to save Tiffany's life. And after that, A hollók meg a csövesek megint. anymore. Lucas! Lucas, help me! Itt lesz valami megszállás. She's at the top of the roller coaster. I have to find a way up there. Várj, ezt a hollót nagyon mutatja nekem itt. Ő elvisz. Geci, az irányítás az... Lucas, help me! Látom, hol van. Oké. Mutasd az utat. Lucas! Lucas, help me! Itt kéne néznünk. Menjek erre föl. Van itt. Lehet, hogy be kell indítani a... Lucas, help me! Nyilván biztonságos lesz. Ne szórakozzál még. Lucas, help me! Hű!
megmentjük ebben a Railroad kárttal. Go away, Lucas! It's a trap! They're gonna kill you! Egyensúlyozni kell, fogadjunk, kombók lesznek. Ilyen cut cipője volt. Jaj, de jó, a kedvencünk, úgy ne... Bazd meg. And that's how my story ends. Officially they called it a suicide. Oké. Okay. Full előről kezdjük. A cipő talpára mondtam, hogy... Itt most sokkal te bazd meg. Sokkal érzékenyebb itt most ez a csúszka. Egyébként nagyon nem volt az. Ja, Istenem. Hogy mindig kiírja, hogy hány fok van. Ja, hogy itt a szél nem áll. Tudom, de... annyira... Nem tudok erre. Tényleg, az ilyen játékokat én annyira... Nem tudom, ezt hova tenni tényleg, ez szopatás hegyeket. Teljesen randomizálva van maga a szél, tökés is, meg a billentyűnek a lenyomása is. De az ilyen csúszkákat annyira szarrá kellett spamelni a korábbi ilyen kombókban, nincs itt más lehetőség. Teszik, hogy ez muszáj. Szia Exter, Hali! Itt korai streamem. Gondoltam, több lesz az energiám. De nem ár, nagyon nehéz. És nem is értem, hogy megyek előre közben. Azért ez már így a harmadik után egy kicsit abban a faszom kategória, hogy... Itt leragadsz, akkor mi a túró van? Ezt nem tudom. Egyszer megnyomod, kiugrik az oldalára. A másik irányba meg így vissza kell spamelni, és itt teljesen... Nem tudom, mennyivel lenne jobb ez kontrolleren. De éppen az egyensúly érzetet érzem. Geci. And that's how my story ends. Officially they called it a suicide. Nem tudom. Azt nem értem, hogy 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 instant meghalok, de hogy mitől megy előre? Még az egyensúlyozást azt úgy valamennyire értem a mechanikáját. Szorítóskodik a játék nagyon. Bazd meg. And that's how my story ends. Minden egyes ilyen, a csúszkán ilyen egyre kékebb, illetve középen világos és egyre sötétebb ilyen rublikák vannak, és azok teljesen más, hogy reagálnak a gombnyomásra. De...
De hogy ilyen egy másodpercet nincsen arra, hogy bazd meg döntsél, ez... Gyerekek, 50 féle dolgot próbáltam eddig meg. Ez nem is tudom melyik, vagy hányadik ilyen bad ending lenne. Egyáltalán itt érdemes figyelni a havat? De ugye egy métert nem nyitottam előre. Hú, bazd meg. Én nem tudom, egy csomó ilyet. Ezeket ki kéne venni ebből a szarból, és akkor sokkal jobb játék lenne. Úgy látszik, magától megy előre. De ezt így megtervezni. Jó, hogy vissza majd egy csajjal a hátamon, vagy hogy? Mekkora meló lehetett ezt a játékot, meg ezeket a mechanikákat így összejátszani, összedolgozni. Ilyesmi volt a Lost játék is, ugye az a Viadomus game. És ezek mindig eltűntek így a süllyesztőbe valahogy. Pedig tök sok meló lehetett benne. És most mind a ketten meghalunk. Az orákulra. Jó, oké, menjünk vele. Tudod, menjünk vele. He is dead, my lords. Good. Very good. Now you must find the Indigo child as soon as possible. There isn't much time. The visions are becoming clearer and clearer. I've nearly got a position localized. Move quickly. Time is short. The child must not escape us. The prophecy must be fulfilled. You may leave us. Hát ez csúcs. That's it. It's over. Now there's nothing to do but wait, though it shouldn't be long. Perfect. All has gone according to plan. I sense another signal. Cerebral spinal. És még ha Lucas vissza is tér, akkor a csajjal mi van? Ő meghalt? Ó, megint egy gyerekkori emlékbe vagyunk. Ja, amúgy nagyon sok játékot én is annó így fejeztem be, hogy... Vagy hát... Hagytam abba inkább, mondjuk azt. És szerintem nagyon sokan vannak így, mert azért... Szerintem neked is Exter, meg nekem is azért elég sok türelmünk van. Felkecska. Testvérünket. Nem tudom... Ó, milyen ufós plakát van itt. Majdnem, hogy ilyen X-aktás. Wake up, Marcus, it's time. Hurry up, we don't have much time. Az képest a gyerekszoba, van benne 2-3 feszület. Nem véletlenül lett pap, Marcus. Or a giant frozen dinosaur? And what if it's a secret weapon to take over the world? Come on, let's hurry. The hangar's gonna be well guarded.
We better get going if we don't want Mom and Dad to catch us. Ez az X-lakták játék az milyen durva lesz. Nem tudom, arra tényleg nekem ez olyan hasonló lesz, mint ez, csak ezek a pre-renderelt, lemodellezett részek, ezek konkrétan filmjelenetek lesznek. Milyen őrök? Jaj, igen, ugye, mert ezek egy katonai bázison nőttek fel, azért van így. Egy is valami őr. Tehát itt be kéne jönni. Az autó az nincsen túl üzélve, gondolva. És ott áll egy őr. Ezt föl kell menni a lépcsőre, nem áll? Menj már be! Beülne a kocsiba és futnánk le. Jó, hogy a minimappon is látszik az őr, hogy meddig megy el. Nem tudom, hogy itt föl kell menni ezen a lépcsőn. Sokszor azt mondom, hogy hiába mentek. That soldier's blocking the way. One of us should sneak around the back and find a way to avoid him. Várjátok, itt valami van mögöttünk. Szerintem itt, most ez az út, ez el van vágva, nem lehet erre menni. Ja, előző... Hova? Jó, ezt nem akartam. Melyik őr volt? Látom a lábát. De látom alul, oké. Még kereső fények is vannak. Ja, ott megyünk a kis képben az őr mögött. De rossz az irányítás, bazd meg. Don't move or I'll shoot. De nem. What the hell are you doing out here at this hour? Hú, szörnyű az irányítás, amikor egy legugol, akkor csak előre tud menni, és ilyen nagy ívbe tud kanyarodni. Azt jó tudni, hogy a térképet is ki lehet nagyítani. Hogy erről a pontról lehet zajt csinálni. Menjünk. Nem tudom, itt mindig mentek egyet, de szerintem mindig a scriptből kezdi újra. Better wait for Marcus before going on. Mi van? Ez a hülye szerencsétlen ott maradt? Ja, és vele külön kell menni? Jó. Ilyen
százszorosan túl van nehezítve minden amúgy ebben a gameben. De amikor már végre valami sikerül, akkor utána még így megcsavarják. Na most... Now what? The only way to get to the Aztán hangar minden without az being ilyen seen beixelt is to climb up the őröket, telephone azokat pole el and kell hang valahogy off of the csalni. cable. Impossible. That pole is right under the guard's nose. Ez annyira ilyen óvodás there's no szint, other hogy way. így Listen, I'm gonna dobj try egy to get kavicsot into egy the other portóra, way. hogy zajt keltsen. You run and climb up the pole. I'll try to set it up so you have enough time. Okay, but how are you gonna get in? I'll meet you back at the house. You tell me everything when you Hú, get egyszer back. lesz nekem is egy nagyon jó Doom-modos For sure whether there's a flying epizódom a saucer in héten that hangar. szerintem. Várjatok most. Ezt nem fog hátra nézni? Egyébként a kerítésnél azt hiszem itt valami sánt is van. Az ott pont nem lát meg? Hát nem tudom, ezt nem meg fog látni. Nem tudom Exter mire gondolsz, de majd legyen akkor meglepetés, ha már egyszer ilyen. Na, hova megyünk? Ez itt a kérdés. Át lehet mászni. De ez nem is jó irány, ahova én jöttem. Nem tudom, hogy tereljük el a... Sorompónál ott, hogy megyünk el. Don't move or I'll shoot. Az meg... What the hell are you doing out here at this? A szar csinálsz itt. Nem tudom, komolyan. Még zajt kell tenni? Nem tudom, hogy hol lehet kavicsot fölvenni. A kukáknál sincs semmi. De rossz az irányítás tényleg. Don't move or I'll shoot. What the hell are you doing out here? Ó, akkor megint egy másikat próbálok. Nézzük már meg alaposabban, hogy... Van egy őr. A mögött, ha elmegyek... Ó, ott van valami repedés a falon, vagy ez csak egy doboz? Nem, az valami... doboz lesz. Egy kő. Mi a franc van? Tudok felmenni se. Hát, ahhoz képest, hogy van térképünk, és még ki is lehet nagyítani. Nagyon durván el vagyok téve, de nem tudom, hogy lehet ott átmenni. Biztos, hogy itt a kapu lesz a lényeg. Akkor nem is kéne visszafelé menni. Ha csak nem, keresni kell egy kavicsot, de nem hiszem.
Próbálok átváltani a másik srácra. Hát, hogy azt tud dobni követ? Nem lehet átváltani. De lehetne elterelni a figyelmüket. Azt nem mondta, hogy ott mellette a táblánál kell elmenni, én beszarok. Ez tudja, hogy meglát. What the hell are you doing out here at this hour? Get back to your home and... Mert vissza kell menni az elejére egy kőért. Ó, végre. It's all up to you, Lucas. Fejtettem. Hey, what do you think you're doing there? I'm looking for my cat, sir. He ran out of the house. Hát He was haver, on nem the tudok garbage, bemenni. but then he got away before I could grab him. You're one of the Kane boys, right? Head on home, son. You shouldn't be out prowling around alone at this Azt ki hour. nem bírok bejönni. What about my cat, sir? We'll find him tomorrow. Right now, you go on back home. Láthatatlan fal van ott, bazd meg. Valamit itt csinálni kell. Nem már. Mindezt egy katonai bázison gyerekként. Hihető. Nem már, ez mi? Izéba volt ilyen a Limbóban, meg az Inside-ban. Amúgy nem rosszak ezek a mechanikák, végülis tettetős a játék, meg minden, de elég stresszes. De így gyerekként így 220-as kábelen, vagy egy ilyen telefonvezetéken így az éjszaka közepén így télen így mész, és wow. A Marcus feladta magát, úgy látszik, azért, hogy mi beérjünk. Valami spaceshipről beszéltek, huha. Nem, észrevettek. Egy hangár lesz. Ott nagyon ilyen agresszíven keresnek valamit a keresővel. De ez volt az, ami leégett, nem? Az a helység. Ez lehet, hogy még előtte játszódik. Időben most nem tudom, hogy mikor van ez, csak annyit, hogy a gyerekkorában. Hú, nem gondoltam, hogy bejutok. Minden egyes puzzle olyan, hogy így nem gondolom, hogy sikerül. Így reménykedek, hogy valahogy csak összejön. Ez ilyen zsiliprendszer. Hát, hogy valami idegen űrhajó? When I got the call, I didn't hesitate for Ezt se one tudjuk second. meg. I came without De telling kapo, Haley. anybody, not even Tyler. All I knew is that I was supposed to go to the grave of somebody who'd just been buried. Annyi szálon megy a játék, hogy Tiffany Harper. tudom a végén, hogy fogják ezt mind így összefűzni.
Most már nagyon kíváncsi vagyok én is tényleg erre, hogy ennyire elhúzzák a végéig, hogy egyik hőssel se tudsz igazából konkrétumokat. De közben már nagyon sok minden történt. Meg lesz a sírja. Meghalt a csaj. She was a good person. She didn't have anything to do with all of this. You didn't come here to arrest me. You know that I'm not the one responsible for all of those murders. Oh yeah? And what makes you say that? I hear your thoughts. I know that this case has disturbed you enough to make you listen Aj, to what I kombózni have to kell a say. beszélgetés közben. That's weird. No steam comes out of his mouth when he talks. Gyors kis Like his breath was sorozatokba. already cold. Well then, who is the real killer? I don't know his name. I don't even know if there's anyone alive who does. All that I do know is that he's a Mayan oracle who has the power to erase all memory of his existence from anyone who sees him. The Oracle isn't acting alone, is he? He belongs to a secret clan who have united the most powerful beings on Earth. Their power has no limit, and they'll do anything to get Ezt the egyáltalán Indigo nem child. fázik. You mean the Orange Clan? You already know about them? I went to see one of the murderers in an asylum. He talked about the Orange Clan. Oh, this is just unbelievable. But his story is consistent. It seems to fit with what I already know. And you? What's your role in all of this? I was just a random victim of the Oracle, nothing more. How did you learn all of this? I just know, that's all. The question isn't whether what I'm saying is true or not. The question is, are you going to help me? Help you? Why should I help you? For the same reason that you agreed to come here this morning without alerting anyone. Because you know I'm telling the truth. Because if we don't do something quickly, the cold will cover the entire planet and there won't be a tomorrow. And even if you're right, what can we do about it? Nobody's gonna believe all this. And if the Oracle really has all these powers, what can we do to stop him? Find the Indigo child before he does, and hide her someplace safe. Do you know where she is? Not yet, but I'll find her. I see through the eyes of the Oracle during his visions. If he sees her, I'll see her. This is just insane. I cannot believe I'm Hogy csinálják azok, hogy ez még sitting here nincsen talking filmben? about saving the world with a fugitive wanted by every police department in the country. You're free to choose which side you're on. You can Mindesen arrest meg me, kéne ezt or you can filmesíteni. trust me and help me save the child. But you must decide quickly. Így igazi remastert kiadni hozzá, mert ez eléggé What am I gyenge. supposed to do? If he's lying, I'm aiding a Konkrétan murderer. kb. Csak annyi, hogy HD-ba megy a játék. But if he's telling the truth, I have to help him. So, either you're crazy or you're some kind of hero. Neither one nor the other. I was just in the wrong place at the wrong time. Most lehet, hogy barátságot kötöttek. It's cold as ice. Hát nem tudom, ez mennyire legális, hogy így nyomozáson kívül a csaj megbízzon benne. Na már régen voltunk Tylerrel. Almost the entire country is now without water and electricity services. The army has been mobilized to help provide shelter and basic necessities, but the cold and snow have hampered Benne a munkahelyén kesztyűbe meg kabátba fázik. every airport in the country. Scientists are still unable to fully Nem explain the fizették be a reason behind the fűtést, cold hogy mi a wave fasz? which has now gripped the entire planet. Temperatures continue to fall everywhere in the world as authorities ponder. Akkor rádión. Well, our job is done.
Now it's up to the army to do what they can to help the population. Carla, you should get some sleep. You haven't closed your eyes in 2 days. I have to get warm to do that. I'm solid ice from head to toe. Yeah. Hey, look, can I get real with you here for a sec, Carla? I think it's probably now or never. I get the feeling you're hiding something from me on this Kane thing. Am I right? Yeah, you're right. I found him. But I think he's innocent. I didn't say anything because I didn't want to get you Mindenkit ez az involved. ügy megvisel, mindenki nagyon You mad at me? stresszes. Nah, of course not. Plus, with everything that's going on now, I guess it doesn't really matter. Anyway, as long as you do what you think is right, you can't go too wrong. Hogy akkorát segítene ennek a játéknak egy élsimítás. Bejött a feleség, akivel már nagyon fasírtban vannak, lehet, hogy most fogja dobni. Sam, what are you doing here, babe? There's a train leaving in 1 hour for Florida. It'll probably be the last one for a long time. I'll be on it, Tyler. With or without you. Ja. If you really love me, Most kell eldönteni, hogy come with me. az ügyön fogunk-e dolgozni, vagy inkább a házassága fontos. Tényleg lehet, hogy ha most őt kivonjuk így a képletből, akkor... It took me a long time to figure out who I was and where I belong, Sam. But now I know. I know there are people who need help and who are counting on me. My place is here with them. I feel like I'm a part of something good here. I love you, Sam. But I can't. Fontosabb az ügy neki. De vagy a stay az az, hogy maradjon a I csajjal. don't know what's gonna happen on this planet, but I wish you luck, Tyler. Most volt az házasság évfordulók az előző streamben. Bazd meg! Oké, Tyler az most padlón van konkrétan. Hát akkor... Itt elég sok kapcsolat tönkrement. De nem tudom, mi lett volna, ha most... What's new, Tyler? Lehet dumálni? Nem tudom, mi lett volna, ha vele megyek. Itt van pont a főnöknek az irodája. Hát bemenni. Olyan utálom ezt a rendőröst, itt eddig lehet valamivel interaktálni. Hát ez most így elég... volt szerintem. Hey Tyler, what's new? A csajnak, hogy dobtak. I'm gonna go help Jeffrey and Doug. They're heading down to take a look in the southern sector to make sure everybody's out of there. Tyler, as long as you do what you think is right, you can't go too wrong. Good luck to you, Carla. Well, I don't know how all this is gonna end up, but I hope it all works out for you. Oh. Be vagyunk. Mi ez a kislány? Ez lesz az Indigo Child? Ami árvaház. Ez megint hol a... Ne. Az első számú gyanúsítottal összefeküdt a nyomozó. Hát ez... Ennek akkora elkúrás lesz a vége. Here we are. Are you sure you know what you're doing? Értek el, hogy
árvaház azért, mert álmodott valamit. Just like I did. He'll be here to find her any minute now. I've got to get to her before he does. Képzeljétek el, álomról jut eszembe, hogy én mit álmodtam ma este. Azt álmodtam, hogy a Molnár F. Árpád volt az álmomban, de úgy, mint hogy a Lost-ba lennénk. Lost-ba volt ugye a Ben, aki a szálakat mozgatta, aki ott a szigetet gyakorlatilag birtokolta. És annak is sokszor mutatták a gyerekkorát, meg a gyerekkori játékait ott az időben, amikor így visszaugrottak a Lost-ban. És ugyanezt láttam, csak a Molnár F. Árpáddal, hogy a Molnár F. Árpádnak a gyerekkorát, meg az ő játékait így az álmomba, hogy akkor lehet, hogy el kéne mennem nekem is így találkozni vele, vagy nem tudom, hogyha így jelent valamit. Na jó, viccen kívül. De ez meg így... Itt a fákat kinyomta a szél. De megyünk egy árvaházba, ez teljesen normális. Erre ma a nő megy be, mint hivatásos nyomozó. Sir? Sir? You can't go in there! Jó. Csak még gyanúsabbá teszi. Nem tudom, ez volt az álomban, ez az ajtó? Mit nem látok? Hoppá, ott egy élet. Nem az a lány. Azért jó, hogy megtaláltuk ezt a rózsafűzőt. Érted, bármelyik szárnyba lehet, bármelyik szinten. Még erre elég sok időt ad. You can't go inside. Az orákulum! Megtaláltuk? You have to come with me. We have to leave here right now. She seems out of it, like she's not egy here at all. báb lenne már így is. Itt lesz szerintem valami mindfight. Orákulummal. I see you're still alive. I don't know how you've managed it, but that's of no importance now. Give me the child, and I will grant you a rapid. Hosszú a körme. If you take her to the ones you serve, they'll use her to make slaves out of the entire human race. That's no concern of yours. You'll be dead before that comes to pass. Give me the child. I don't have time to play with you. Megyek az ablakon. Nem tudom, mit kell csinálni amúgy. Jaj, bazd meg, ott volt a kijárat. Feremegett a lábunk. Ó, bocsánat. Ott volt a kijárat, nem vettem észre. Minden apróságra kell figyelni, idefelé menet. What? Nem már még egyszer. Volt ez a hülye kijárat, hogy világít is. Jó, de ez az élet az nekem azért kell, mert tudom itt mi lesz a végén. Full az elején elszórtam az összes életemet, akkor még a kombókat nem vágtam nagyon. Mechanikáját, hogyan képzeli a interfész. És így a játék végre a felét visszagyűjtöm. Na, vedd már fel a gyereket. I've seen you in my dreams. You have to come with me. We have to leave here right now. Egy padlón vagyunk. She seems out of it, like she's not here at Kataton all. állapotban van a gyerek. So, I see you're still alive. I don't know how you've managed it, but that's of no importance now. Give me the child, and I will. Aztán lehet, hogy nem is az az ajtó lesz, én a ablakon akartam kiugrani. They'll use her to make slaves out of the entire human race. That's no concern of yours. You'll be dead before that comes to pass. Give me the child. I don't have time to play with you. Így, hogy ki tudunk itt jönni. Reggel kimenekültünk, kitoltuk az ajtót.
Nagyon jó. És már itt van a tetőn, ide spawnolt. Én se hiszem el. Ez se hiszi el. I'm leaving you Úgy here. itt valami You mustn't move. tetőről leesés lesz. I'll be back soon to get you. I hope. Mi ez a... Ez Matrix! Idő után már nem csak számokat és kódokat fogsz látni, hanem vöröseket, barnákat, szőkéket. Mutasd meg neki! Matrix ehhez képest lófasz. Nézd már meg! Ezelőtt meg izé volt. Ott kellett szarakodnom az ilyen mászással. TV antennákat szereljük széjjel. Va. Gyerekek, ez nagyon durva. Ne! Úristen! Mi volt ez a fej? Nem, az a tábla fog rádölni. Ezt a Mortal Kombat lett. Már olvassa itt a Otherworld dimenziót. Ez a lebegés, ez... És tica harc. Ezt lehet, hogy befejleltem. Isten segíthetne amúgy. Hát nem találok szavakat. Megint egy Matrixos jelenet lesz. Nem áll. Kiderülne, hogy az Otherworld
Az egy olyan világ, amikor egy ilyen burokban vannak, mint a Matrixban. Olyan eredeti lenne. Az meg, nem térek magamhoz. You found the child. Agatha. Humanity's fate for the next 10,000 Agatha, ez ki years tud depends on vetülni the így a fate of that túlvilágról? child. Vagy A ez new egy golden flash, ott van a age, peace and olló security, is. or the reign of ice, of terror and death. We were right to have chosen you. This child, why is she so important? At the dawn of time, a prophet announced that one day a child would be born, one whose soul was absolutely pure. She would come and reveal a secret, the answer to all questions. He who possessed this answer would gain unlimited power. Whose side are you on, Agatha? Who are you, really? We wish to keep the Orange Clan from possessing the child. They would use her to tighten their grip on humanity. We wish to provide her with a safe, hidden home where no one can ever use her for evil ends. What happened at the amusement park? I don't remember anything after the roller coaster collapsed. You didn't survive the fall. We found your body and we resuscitated you. Akkor meghalt ő. The Azért nem truth fázik. is that you are dead, Lucas. Why did you bring me back to life? Because of your connection with the Oracle, of course. You see through the mouths of the serpent at the same time he does. Only you could lead us to the child. It was vital that you bring us the Indigo child, and you succeeded. Now we can put her in a safe place. You've accomplished your mission well. Ez a gyerek az nem is Please, tudom, take hogy care of her. semmi kifejezés nincs az arcán. Zombi konkrétan. Perfect. You are no longer necessary, fool. I can now eliminate you for good. Ne. Ne. Oh, I forgot one small detail. Mi a franc ez? We added a module within your cortex. It's impossible to kill you, as you are already dead. I can, however, annihilate you. A simple touch from me, and you will be erased forever. There's no use trying to resist. I have control of you now. Isten, mi a franc ez? Get up, Lucas! Hurry! Quickly! Over here! Mi a szar? Hát én kész vagyok. Itt ezek a szovjet katonák. Hű, hát most még több kérdés van bennem, mint eddig. De ez nagyon epik volt eddig, komolyan. Lezárt vágány? Jaj.
Ez a haj lesz, ez miért nem itt van, hogyha tudja ezt a helyet, miért fent a hóba vagyoskodik? Ó, ott egy kártya. Nagyon remélem a végére valami kiderül. Lehet, ez ilyen tarot kártyáknak a hátulja amúgy, amit mutat. Valami. How did you find me? That man came and got me. He told me you needed help. Where are we? In an abandoned subway station, I guess. So, what do we do now? Looks like we don't have much choice. Let's follow him. Lucas, you're safe and sound. Marcus, how did you end up here? Innen szervezzük meg az ellenállást. They explained everything, Lucas. I know now that you weren't crazy. I hope that you can forgive me for doubting you. I couldn't possibly have known that you were really... What are you talking about? Our host will explain everything. Welcome to the camp of the Invisibles, Lucas. Come and take a seat by the fire. Vagy bemenni oda. Itt is valami... Ó! Mondtam én, egy élet. Már itt szét... De egy rádió? Miért van az ott a földön? Van még egy nagyon hasonló játék, a Still Life, azt nem említettem. Be kéne ülnöm? Ott egy Kalasnyikov? A Stalker. So, who are you? My name is Bogart. I run this unit of the Invisibles. I was following the Oracle on the night you killed that man in the restaurant. I was surprised that you survived, until I realized that you possessed the chroma. What do you know about the chroma? It's a natural energy force, like gravity or magnetism, but it is infinitely more powerful. This force is in you, Lucas, and you've only discovered the smallest part of it. What do you know about the Indigo child? She's a perfectly pure child, whose soul has never been Egyébként ez volt az a jövás, aki a legelején a restaurant gyilkosságnál ott Taj kikérdezte őt. Who is really behind the Orange Clan? Nobody knows for sure. It's said that there are five to control the world. Administration, police, army, finance, the media. They control everything. Ez ami illuminátus. Vince Clan az, ami háttérhatalom, ami irányítja a földet. 5 hatalmi ágat. You mentioned the clans. How many of them are there? In ancient times, every kingdom had its clan. But then they began warring and most of them disappeared until there was only one left. From the west, the Orange Clan. You mean that... The prophecy has been all that has motivated the most powerful since the very beginning. They fought with one another with the sole hope of improving their chances of finding the Indigo child. Puts the history of the world in a new light, doesn't it? What is the message of the prophecy? It announces the birth of the Indigo child. The child will have the answer to all questions. And the one who hears her message will have access to infinite power.
child has not been heard before the final countdown, humanity will cease to exist. So, what do we do now? We must find the Indigo child as quickly as possible. I suppose that they will bring her to a chroma source. That's where she will deliver her message and fulfill the prophecy. Where do we find this chroma source? There are only 3 known to exist on the planet. The closest can be found on an old military base called Wishida. Ne, vissza kell mennünk a That's where I gyerekkori. was born. My parents were scientists. They were working for the government. Van a kapocs. Ah, and that explains many things. Ugye látott valamit ott abban a hangárban a that was not of human origin. előző fejezetben, amikor bementünk, de mutatták meg, hogy mit. The one who brings the Indigo child will have ultimate power for the next 10,000. Ehhez meg még valami UFO technológiát kéne hozzá keverni ez a történethez, akkor lesz teljes. When do we leave? In 2 hours, the time it'll take to finish preparations on your vehicle and to find you enough gasoline. It seems likely that the orange and the purple clans will be waiting for you at Wishida. You must do whatever it takes to prevent them from uniting the child with the artifact. There are some mattresses in the wagon back there. I suggest you get some rest before you have to leave. You have a long journey ahead of you. Tomorrow may well be the last day of the human race. I'm dead tired, Carla. I'm gonna take Bogart's advice and get some sleep. I don't think I can sleep right now. I'm gonna wander around a bit and join you later. Valamit még itt tudtál csinálni. Fölvenni a fegyvert. Valami Brooklyn kályhát kellett volna egy ilyen hordóba. Mik azok a jelek? Tenyerén. Van saját hálókocsiuk. Still not asleep? No, I can't seem to relax. It's hard to believe that it's all going to end tomorrow, isn't it? The fields, the forests, the cities, everything will disappear under the ice. And what's going to happen to us? It'll be like we never existed, like nothing important ever happened. Are you afraid to die? Not anymore. If we're both going to die tomorrow, I want you to know something. I'm sorry that we didn't meet under better circumstances. Maybe if things had turned out differently. Úgy nem tudom, hányadik csók jelenet van, ahol csak így összeér a két fej, de semmi animáció. I love you, Lucas. Jézusom! Előbb még majd megfagytak. Úristen. Jézus, ezt ki kell takarni. Mi a... Most ez a game? Jézusom! Oké. Szerintem... be lehet mutatva minden. Az egyik ilyen csöves így... benéz, hogy...
Kértek egy kis avaszsíros kenyeret. Ez már előbb volt egy ilyen. Nem kell most kimenni az ablakon. Hangos a tévé. Hallgatózzunk. He knew the hangar was going to burn, John. I'm sure of it. But he wasn't the one who started the fire. Look, Mary, that's just not possible, and you know it. Nobody can see things before they happen. That artifact emitted a kind of radiation that we still don't understand. Ja, volt valami artifact abban a hangárban, ahol tűz volt. We analyzed everybody who ever came near that thing, and they all checked out fine. Don't you see? If it was the artifact, Sugárzás. Lehet, hogy kapott Lucas egy kis sugárzást, és attól van ez a képesség. I was pregnant with Lucas when I went for the Nem first volt time. bilincs meg korbács. Lucas was radiated by the artifact when he was still in the womb. This is just ridiculous, Mary. I've heard enough. I'm going to take a walk while you calm down. Lucas? What are you doing there? Lucas? Lucas? De gyerekkorára nagyon ilyen homályosan emlékezik vissza, van egy csomó ilyen sötét volt benne. De amúgy tényleg mi munka lehetett már ezt a játékot mesélni, azok annyi jelenet van, meg annyi script, hogy az hihetetlen. És jönnek, elég sok content van benne, szóval nem érzem azt, hogy unalmas lenne, There's csak... the hangar. The base seems abandoned. Looks like we got here before the Oracle and the Purple Clan. They're not far away. I sense their presence. Ja, a sharpshooterben ott volt ilyen. I need you. Két ilyen hely is volt benne, ahol így utaltak erre. If I'm not back in 15 minutes, go back where we came from. Bogart will protect you. Tehát most elvileg kijöttünk arra az állomásra, de most nem tudom, ez valami sarkköröm van, mert... Jaj, ne. Tisztára, mint a The Thing. Olyan lesz a vége. Nem is értem, mitől parázzak, a srác már meghalt. Csak úgy simán így be lehet ide jönni, és itt van is áram. Már is ott vagyunk, ahova gyerekként ugye bejöttünk. Ez az a hangár, ahol az artifact van. Nagyon kíváncsi leszek rá. Minimum egy UFO űrhajó legyen. Give me the child! You are even more obstinate than we had thought, human. But the game is over. You and your race have lost. Your inferior species will disappear like the dinosaurs before you. We, the artificial intelligences, will be the new dominant race on this planet. Thanks to the secret of the child, we will know all. We will be more powerful than gods. I'm the one who gave it to you, and I'm going to be the one who takes it away from you. You're forgetting one small detail. There is a module in your cortex that allows us to control you. You are our puppet, human. Now dance. Jaj, de jó. Advanced csúszkánk már megint. Még egyszer. Lenne valami végső küzdelem. Wow. Összecsomagoljuk egy picit.
Az a poén, hogy a játéknak van egy ilyen tutoriál része, ahol egy csomó ilyesmit megmutat. És ez olyan, mintha ez a helység lenne, csak ezek nélkül a tornyok nélkül. De lehet, hogy csak nagyon hasonlít, de szerintem ennek a raktárnak van valami jelentősége, hogy ez az artifact. Lucas! Either you save your woman, or you save the child. Make your choice. Leave Carla alone. She's got nothing to do with all of this. Come and take me on if you've got the guts. I'm going to make you a very generous proposition, Lucas. If you give me the child, I'll Kicsit give you Stranger Things-es, igen. You can live in our new world. Nem értem, hogy ezt így miért hagyták ki. You're going to turn all of humanity into slaves. Csak simán be lehetett jönni. Well, actually, that is our plan. I'll give you 5 seconds to change your mind. After which, I kill your woman, and then I kill you. Make your choice. Időre fog Don't give him menni? the child, Lucas! Ó, remélem jól döntöttem. I see that you are reasonable. Welcome to our world. Ez miért beszél úgy, mint egy robot? Ez is egy alternatív ending lesz? De mi is bele akartuk rakni őt ide a forrásba, akkor most... Nem értem az orákulumot. Nem tudom, hogyha másként döntök. Ez volt az Orange Clan endingje. Nem tudom, hogy lehet, hogy visszatöltünk akkor egy másik mentést, ha van rá lehetőség. Mi lett volna, hogyha lelövi a csaj? De szerintem ez a good ending, mert mi alapból is meghaltunk. A csaj így legalább megmenekült. Carla and I have been together ever since Wishida. Yesterday, she told me that she's pregnant. It must have been that night in Bogart's underground base. Élő halottként élünk? That means that our child was irradiated by the chroma at Wishida. Just like I was in my mother's womb. Érdekes. Akkor csak az előbb ott, amikor összecsuklott, akkor csak elájult. Carla and I are trying to lead normal lives as though nothing had ever happened. I still see through the eyes of the Oracle from time to time. I know that what we went through was just the beginning. What are you thinking about, Lucas? Oh, nothing. Nothing at all. Ez a boss, akit ott így összecsomagoltunk, volt egy ilyen sorozat, hogy Doomsday Squad, azt hiszem, és abban volt egy ilyen karakter. Kíváncsi vagyok a másik endingre, és remélem, hogy ezt még választani. Ja, mellesleg az összes zene copyright-os a eddigi streamekben is tapasztaltam. De szerintem hozzáad annyit a feelinghez, hogy most ne kapcsoljuk ezeket ki. Content tekintetében nagyon durva, tehát szerintem egy ilyen Life is Strange sorozat vagy játékkal egy lapon lehet említeni. Én egyedül ezeket a quick time cuccokat nem szerettem benne, de így is egy nagyon magas értékelést adnék neki, hogyha most így értékelném a játékot ilyen téren.
Ugye ezt ne felejtsük el, hogy mikori. Most ez a remaster, ez szerintem sokat nem adott egyébként hozzá. Aki streamel, az meg tudta volna szerintem valami móddal oldani, hogy HD-be legyen a játék. Na nézzük meg azt, hogy... hogy hogyan lehetne visszamenni a előző cutscene-be. Tudom, honnan folytatja amúgy a játékot. Innen folytatja? De itt miért mentett el? Akkor nem is tudjuk megnézni a másik endinget? Hát a fejezeteknél, igen. Nagyon... Egy 100 fejezetünk van. Kilógós. De... Ó, bazd meg. Jó, oké, azt hiszem meg lesz így a mentés. Kicsit fura. Utolsó előttire kell akkor visszamenni erre. De ez lesz az. Jó, és akkor lényeg az, hogy próbáljuk meg a Carlát választani. Illetve bocsánat, a kislányt, mert a Carlát mentettük meg az előbb. És akkor szerintem ez a két ending van itt, meg ugye egy csomószor volt olyan ending, hogy a csaj is ugye felmondott a rendőrségen. Hogy ő is, hogy meghalt. Voltak ilyen kis mini bad endingek, ha lehet ezt nevezni ennek. Próbáljuk meg akkor. Itt még lesz fightunk. Meg hát gondolom, hogy ha itt elbukunk, akkor az is egyből egy endingnek felel meg. Egyébként érdekes, hogy könnyebb volt így a vége. Bár lehet, hogyha most másképp döntök, akkor lesz egy nehezebb befejezés. De például ott az a háztetőn való harc, az eléggé durva volt. Én egy olyasmi katartikus befejezést raktam volna. Még itt a vége, ez eléggé ilyen lemenő ágú. Mármint így feelingben. Inkább csak próbálják a történeti szálakat itt most már elvágni végleg. Úgy ezt is kinézem belőle, hogy akartak ebből egy folytatást. Give me the child. You are even more obstinate than we had thought, human. But the game is over. You and your race. Ez a gyerek az nagyon nincs meg animálva. Will disappear like the dinosaurs before you. We, the artificial intelligences, will be the new dominant race on this planet. Thanks to the secret of the child, we will know all. We will be more powerful than gods. I'm the one who gave it to you, and I'm going to be the one who takes it away from you. You are forgetting one small detail. There is a module in your cortex. Tényleg ebben a gamebe benne van minden ilyen. You are our puppet human. Now dance. Konstantintól kezdve csomó olyan filmes, meg egyéb játék utalás, hogy meg azt mondom, hogy elég kerek a történet. Úgy látszik, ezt itt most megcsomagoljuk elég könnyedén. Abszolút perfekt lett.
És azok a kártyák se derültek ki, hogy most mik voltak azok a tarot kártyák. Szerintem az volt, hogyha nem a remasterrel játszanék, akkor nagyon ritkán lehet menteni a játékba. Lehet, hogy a kártyák arra valók. Akkor most legyen az Indigo child. Leave Carla alone. She's got nothing to do with all of this. Come and take me on if you've got the guts. I'm going to make you a very generous proposition, Lucas. If you give me the child, I'll give you your life. You can live in our new world. I don't want to live in your new world. You're going to turn all of humanity into slaves to serve the interests of your clan. Well, actually, that is our plan. I'll give you 5 seconds to change your mind. After which, I kill your woman, and then I kill you. Nézd meg, lyuk van a szeme, és áll, mint egy szobor a gyerek. Akkor itt most... belassítja az időt majd. Your tiny role is finished. You can now disappear from the game. We thank you for all that you have done for us. Ez a repülés, ez... Úristen! A Cyalgian lesz. Párgyolnia kell. De kell párgyolni. Wow. Gyerek, mint egy zsák szarot fekszik. De és a többi karakternek így a ruhája is meg van így animálva sokszor, hogy így a tél fújja, vagy a haját. De gyereknek semmi. Tegyük ide. Igazából az előző ending végén is boldogak lettek, és a kislányt ide rakták, ő pedig a nyomozónővel élt. Most annyival vagyunk előrébb, hogy az orákulumot megöljük. De mondjuk még az Orange Clan az nincs felszámolva. Olyan itt mit súghatott a fülébe? Úristen! Érdekes, hogy tehát a Oraculum fight sem volt annyira durva szerintem. A háztetőn az rendesen izgalmas volt és bazi nehéz. A good ending. Az előző, azt hittem az is good ending. Everything was just as it was before. I guess that means the lesser evil.
The Oracle and the Orange clan went back to their places of power in the Hát secret ez government új of the világ world. számára, And the mert Purple clan went back to haunting us on the net. I should be happy, I guess. I've been living with Carla for 3 months. She's the best thing that's happened to me in a long time. Yesterday she pedig told me that she's Karlával van pregnant. együtt. Must Érdekes. have been that night in Bogart's Ugye azt mondták, underground hogy base. ő már meghalt, csak That a means that our teste, child was radiated by the teste crow van at Wishida, ezen just a like I was in my mother's womb. íkon. I don't know what's gonna happen now. I'm the one and only keeper of the greatest secret in the universe. What should I do with all that power? Forget it? Put it in the service of humanity? I've never dreamt Itt a about being végét a picit god. I just wanna összecsapottnak live my érzem ott life az like a, anybody else, az a with my csöves wife klán and is, my ahol, child. I'm ahol afraid that destiny might have megszerveződtek, another ott path in azt is mind kicsit for ki me. lehetett volna bontani jobban. What are you thinking about, Lucas? Oh, nothing. Nothing at all. Mint egy flashbe lennének. De nézd meg azokat a bokrokat, azok a 2D-s bokrok, egyszerűen nem tudom. Csomó mozgást olyan profil megcsináltak, és egy csomó textúra meg olyan gagyin van lerakva, hogy... Ötlen. Hát srácok, nem volt rossz ettől független ez a játék. Főleg, hogy ennyire olcsó volt Steamen, mindenképpen érdemes beszerezni. De nem is lehet ennyire olcsón sehol sem megvenni. Ilyen $1 körül volt, vagy másfél talán. Abszolút egy jó vétel. Hát nekem annak idején ez kimaradt, emlékszem, hogy még ilyen gimnazista voltam, és akkor jött ki ez a játék, és nagyon nézegettem. De én teljesen másnak gondoltam, én kicsit inkább ilyen Max Payne-esnek képzeltem el ezt a játékot, de igazából mindenből volt benne egy kicsi, és nem csak egy ilyen interaktív filmet látsz, hanem azért nagyon sok választási lehetőség van, és kimenetel. Meg főleg nekem azok a részek tetszettek jobban, amikor így mászkálni lehetett a karakterünkkel. Hát köszönöm szépen azoknak, akik itt voltak, és végig szenvedték velem ezt a hosszú történetet. Azért így a harmadik streamet éljük már meg, és azért elég sok de túl vagyunk bónuszban. Mi nyílt meg? Hú, megnézhetjük. És tényleg itt a bónusz pontokat lehet beváltani? Movies, és soundtrack, hát, igen, a credits nyílt meg. Gondolom ez a zene volt az előbb. Vagy ezek a sequence. Ja, ezek a különböző ilyen akció jelenetek. Gondolom ezeket itt újra lehetne játszani. A galériába. Ja, és itt venni lehet a pontokból. Ezek olyan, mint hogyha ilyen hátterek lennének. Hát vásároljunk. Nem tudom, a movie-ba is lehet vásárolni? Jaj, de ezeket egyébként láttuk már, tehát... Ezek a játékban ilyen skriptelt részek. Az igen! Könyvtáros. Ez is tisztára egy Matrixos jelenetnek elmenne. Inkább üzékat veszek, de itt rendesen itt van egy ilyen fight ezzel a öreg palival is. Ez valami... Ó, ez a hogyan készült, ez jobban érdekel. Ja, mondtam, hogy ez a játék ez már kifejezetten arra épült, hogy ezeket a mozgásokat így vették fel.
a poracka. Itt volt az első ilyen durvább kombó. Ugye voltak ezek a múltkori streamben ezek a kosár. What was that noise? I'm Inspector Carnival. I'm in charge of the investigation here. What brings you here, young man? Tell me, what is your case? Ez már egy ilyen új generációs játéknak számított akkoriban. Azelőtt nem igazán voltak ilyen fajta modellezések. Itt a végső küzdelmet megnézzük. A lebegős harc, de tényleg egy az egyben, mint egy Matrix. Moteur. En position. Et action. De benne lennék egyszer egy ilyen forgatásban, tökre érdekelne ez a téma. Majdnem olyan, mint az előző. Filmes stílust ezt nagyon sikerült eltalálniuk. Ja, még a húgyozást is így vették fel. Egy ismerősöm, aki modellezik, és szokott ilyen rendereket csinálni, de ő neki egy olyan kamerája van, ami a saját mozgását követi le így a csontvázzal, így a bábunak a csontvázával, tehát neki nem kell ilyen mockupos dotokat magára raknia. Na hát, igazából itt ez a... Ó, még ennyi van. Na jó, vegyük meg itt a pontokból, igazából van. A legtöbb az ilyen making of. Szerintem elég volt ennyi. Ja, ezek ilyen voice actingek. Hát akkor nem is tudom. Lehetne még galériába is unlockoljam itt a dolgokat. Van egy-két szép háttér. Nem tudom, hogy ezeket így ki lehet a játékból menteni, de valóban felhasznált háttérnek. Igazából rengeteg pontom lett. Vagyok magamra. Ó, itt van itt ilyen concept art lényegében. Ezt nem is tudom, ez hol van ez a jelenet. Lehet, hogy még eredetileg kínai éttermet akartak a rendes étterem helyére. Hogy itt ült fönn az ajtóba, lehet, hogy ez a haj lesz srác. Nem tudom már pontosan. Az elején feltűnt, aztán a végén pedig abban az elhagyatott megállóban volt. A temető. Orákulum. Jók voltak azok az edzős jelenetek, amikor gyúrni kellett. De itt van a karakterválasz? Nem, ez a Tylernek a különböző skinjei. Ugye amikor kosarazott, amikor otthon volt, a munkaruhája. Az durva, hogy neki meg a kapcsolata ment szét. És ez a kislány. A különböző ilyen
jelenetkockák, hogy egyszerre ezekbe hogy mozognak. Az is érdekes, hogy ez az egész tehát egy térben van egy valós időben van az egész mutatva. Több különböző kamera van leszúrva, és igazából azoknak a szögeit mutatja, de nagyon érdekes. A 13 című játékban van hasonlóan még. Annak mondjuk a remasterje elég szar lett állítólag. Egyszer azt is megnézzük. Hát köszi srácok, hogy itt voltatok, és köszi, hogy a bónuszra felhívtad extra figyelmemet. Mert lehet, hogy engem így hogy figyelmen kívül hagytam volna. Na, hát ettől a csapattól majd még lehet, hogy nézzünk játékokat, mert elég sok nagy név kötődik hozzájuk. Ez volt az első ilyen, amivel így megalapozták a hírnevüket. Mindenképpen, hogyha van lehetőségetek, próbáljátok ki, szerintem az egy elég nagy név. Köszi, hogy itt voltatok, srácok, jó pihenést, a héten még leszek. Valószínűleg lesz még egy új Doom mód is, amit majd be fogok nektek mutatni, addig is lehetek jók, és sziasztok, Hali. Ha tetszett a stream, kövess be a Twitch csatornámat, iratkozz fel YouTube bot csatornámra, kövess Instán, gyere a Discord szerveremre, vagy a Facebook csoportomba, esetleg a Steam csoportomba is. Vagy ha ez nem lenne elég, iratkozz fel a Piscatel Classics YouTube csatornámra. Ha szeretnél még ilyen tartalmakat, támogass Streamlabs-en, vagy Paypal-on keresztül. Linkek a leírásban és a videó alatt a névjegyzékben. És kurva jó vagy, bassz meg!